Örkény István, Fohász Budapestért. Ki itt születtem, mégis ócsároltalak. Ki szerettelek, és mégsem ismertelek. Bocsáss meg tévegő fiadnak, dicső városom, Budapest. Hogy is hihettem rólad, szülővárosomról, hogy olyan vagy, mint a többi. Egy város a városok között. Jártam köveiden, s elhittem, hogy a kövezet közlekedésre való. Ültem a villamoson, és azt hittem, hogy a villamos utazásra szolgál. Számos házadban megfordultam, s azt hittem, hogy e falak közt élni, enni, inni, lakni lehet csak. Nem tudtam, hogy ezek a falak lőrések, e villamosokból barrikádokat lehet rakni, és ezeken az utcákon rohamra indulni, harcolni, és győzni lehet. A kerek világon, minden térképen s glóbuszon ma átírják nevedet Budapest. Ez a szó már nem egy várost jelöl. Budapest ma annyit tesz, hogy hősiesség. Budapest minden nyelvén a világnak azt jelenti, hűség, önfeláldozás, nemzeti becsület. Minden ember, aki szereti szülővárosát, azt kívánja, légy te is olyan, mint Budapest. Kívánom én is. Légy mindörökké olyan, amilyen ma vagy Budapest. Büszke és bátor emberek tanyája, magyarok jó útra vezérlője, az emberi fajta csillagfénye, Budapest. Légy vendéglátója a világ minden nemzetének, de ne tűrj meg többé megszálló hordákat, idegen zászlókat e megszentelt falak között. Légy mindig olyan, mint Budapest, Budapest. És tedd, hogy mi, méltatlan fiaid, méltók lehessünk hozzád és egymáshoz. Élj örökké munkában és dicsőségben, szabadság fővárosa, Budapest.